Köp! Oda adjad. Nekem adta. Vedd föl, Mariam. Aranyos a Lucy, aranyos a Lucy. Oda viszi. Oda adjad neki. Gyere, Lucy, gyere ide! Lucy, gyere ide! Megy a gazdihoz. Most válogat. Nem tudja, hogy kinek adni. Gyere, ide, gyere, ül! Lucy! Vedd el tőle, Marian, gyere, vedd el tőle. Vedd ki a szájából, gyere ide. Vedd el tőle, kicsim. Vedd el, nem bánt, tudod. Lerakta neked, látod, de okos. Esélye még van, de hát még... Vedd el tőle, drágám. Vedd ki a szájából. Tudod, hogy nem bánt. Vedd el nyugodtan. Megsimogatod, jó? Vedd el tőled, Marian. Hozta neked, vedd el a szájából. Vedd el, kicsim, fogd meg a csontot. Na, ügyesen. Leül neked, látod, de okos. Vedd el tőle gyorsan. Vedd el tőle. Lucy, gyere ide. Gyere, Lucy. Vedd el tőle, Marian, gyere. Vedd el tőle, kicsi. Le is ül neked, látod, de ügyes. Jó van. Úgy. Vedd el tőle, drágám. Vedd el nyugodtan. Vedd el, nem bán. Gyere, na. Gyere, vedd el tőle. Kosuhaj, vidd a Mariannak oda, jó? Na, vedd el tőle. De ügyes vagy, Marian. Mondd neki, Lucy, hozd vissza! Mondd neki, hozd vissza! Mondd neki, vissza!